Ez a videó a pályakezdők dilemmáját mutatja be. Az amerikai készítők által vázolt probléma nem csak a tengeren túlon okoz gondot a fiataloknak. A friss diplomások globálisan szembesülnek azzal, hogy a megszerzett tudást a gyakorlatban nem tudják hasznosítani. Nálunk Hajdú-Bihar megyében is aggasztóak a munkanélküliségi adatok. A közel 40 ezer regisztrált álláskereső között pedig sok a fiatal és a hátrányos helyzetű ember. A regionális és lokális munkaerőpiac fejlesztéséért dolgozó Résegyesület többek közt értük dolgozik. A Résegyesület 1997 óta működő non-profit szervezet. Az elmúlt 17 év során folyamatosan célunk volt, hogy a foglalkoztatáspolitika és a munkaerőpiaci szolgáltatások területén fejlesztő munkát végezzünk, illetve közhasznú szervezetként hozzájáruljunk a munkanélküliség kezeléséhez. Kinek tudtok segíteni? Elsősorban álláskeresőknek nyújtunk szolgáltatásokat. Most aktuálisan mentori szolgáltatást végzünk Hajdú-Bihar megyében. A kormányhivatal munkaügyi központjának 8 kirendeltségén vannak munkatársaink. Összesen 16-an dolgozunk a szervezetben, és így biztosítunk lehetőséget álláskeresőknek az elhelyezkedésre. Hogyan működik ez a mentori szolgáltatás? A mentori szolgáltatásunknak az a lényege, hogy azok az ügyfelek, akik a munkaügyi központtal megállapodást kötnek, egy együttműködési megállapodást arra, hogy képzésben, bértámogatásban, munkaerőpiaci tréningeken, szolgáltatásokon vegyenek részt. Ha egy ilyen megállapodást megkötnek, akkor és úgy ítéli meg az ügyintéző a munkaügyi központban, hogy szükséges lehet az ügyfél számára egy segítő személy, egy szakember, egy munkaerőpiaci mentor, akkor azt is belefoglalják a megállapodásba, hogy ennek az ügyfélnek lehetősége van ilyen segítséget kérni. A mi mentoraink ezt a folyamatot kísérik végig, és segítik az ügyfelet személyesen a problémáiban ahhoz, hogy végig tudja csinálni ezt a programot. Mi alapján ítéli meg az ügyintéző azt, hogy szüksége van az ügyfélnek mentori szolgáltatásra? Ezt az ő belső eljárásrendjük szerint ítélik meg, erre nekik van egy kidolgozott módszertanuk. Mi már egy irányítólapot kapunk arra vonatkozóan, hogy mely ügyfeleket javasolják a mentoroknak együttműködésre. Tudnál egy konkrét példát mondani, hogy mondjuk valaki elmegy tényleg a munkaügyi központba, és hogy kerül ide hozzátok, és konkrétan miben tudtok neki segíteni? Természetesen ebben a programban, hogyha mondjuk az ügyfél értesül arról, hogy a munkaügyi központban bekerülhet egy, ez egy TAMOP 112-es elnevezésű Európai Uniós támogatási projekt, ha egy ilyen projektbe bekerül, jelentkezik, bármely kirendeltségen amúgy a megyében, akkor az ottani ügyintézővel együttműködve kialakítják, hogy ő tulajdonképpen milyen támogatást is fog kapni. Egy egyszerű példa kedvéért, mondjuk ő szeretne cukrászképzésben részt venni, ami ezt támogatást igényel, bekerül ebbe a programba. Megnézik, hogy milyen hátrányos helyzetben van, ami lehet az, hogy a kora miatt hátrányos, vagy túl fiatal, vagy túl idős, vagy olyan hátrányos helyzetű településen él, ahol nehezek az elhelyezkedési lehetőségek. Ezt megvizsgálják, megállapodást kötnek arra, hogy milyen feltételekkel csinálhatja végig azt a programot, és bemutatják a mentorunknak. A mentorunk megismerkedik ezzel a program résztvevővel, és onnantól kezdve ők együtt dolgoznak azon, hogy végigcsinálja a projektet a résztvevő, amelynek általában az a legvégső célja, hogy sikeresen elhelyezkedjen a munkaerőpiacon. Vannak sikertörténeteitek egyébként már? Mennyi idő alatt tudnak elhelyezkedni, mennyiben segíti őket mondjuk ez a mentorprogram? Ezek hosszú projektek, ugye magában foglalnak képzéseket, és általában ezek a képzések nem rövid képzések. Emellé a képzés mellé még bértámogatási konstrukció is jár, tehát hogyha egy ügyfél megszerzi a szakképesítést ennek a projektnek a keretében, és elmegy egy munkáltatóhoz, aki támogatást igényel rá ugyanennek a programnak a keretében, akkor ez egy hosszú folyamat, tehát valaki akár egy évig is részese lehet egy ilyen programnak. De természetesen vannak sikerek, ezért dolgozunk mi is, ezért dolgoznak a mentor kollégáink is, hogy ezek a projektek, ezek a megállapodások úgy
valósuljanak meg, hogy a végén az ügyfél is elégedett legyen, a megrendelőnk a munkahelyi központ, és elégedett legyen, és mi is azt mondhatjuk, hogy közhasznú szervezetként nagyon hatékonyan végezzük a munkánkat. Fontos, hogy minőségi szolgáltatást végezzünk, és erre elnyertünk egy Európai Uniós támogatást. Közel 8 millió forint pályázati támogatást kapunk arra, hogy a részegyesület szolgáltatói hatékonyságát fejlesszük. Tehát mit kell ez alatt érteni? Nagyjából azt, hogy bevezetünk egy minőségirányítási rendszert, amely a szervezeti és szolgáltatási folyamatainkat szabályozza. Részt veszünk különböző képzéseken, illetve ennek a programnak a keretében rendezvényeket szervezünk. Az Egyesület által szervezett információs napon az érdeklődők tájékozódhattak az uniós finanszírozással megvalósuló olyan új szolgáltatásokról, mint a kompetencia alapú munkaközvetítés vagy a profiling. Ugye mindenki úgy tekint a munkahelyi központra, mint egy munkaközvetítő szervezetre, illetve egy olyan hivatalra, ahonnan az ellátásokat lehet igényelni. De munkáltatóknak nem csak ilyen szolgáltatások nyújthatók, hanem vannak külföldi példák is arra, hogy milyen változatos és hatékony szolgáltatások lehetnek még, amit igénybe vehetnek a munkáltatók. Tudnál erre példát mondani? Természetesen igen. Mondjuk ez egy nagyon érzékletes példa, de ilyen lehet a munkáltatói rapid randi, ami ez egy... Tehát ennek van szakmaibb elnevezése is, de a lényeget ez fogja meg jobban. Amikor például úgy ismerkedik meg egymással egy bőrze keretében, ami lehet állásbőrze is, keretében a munkáltató és a leendő munkavállaló, illetve az álláskereső, hogy kapnak mondjuk egy-egy percet a kölcsönös bemutatkozásra. Ha valakinek van tapasztalata azzal kapcsolatban, hogy normál esetben milyen egy ilyen vakrandi vagy egy ilyen gyors randi, akkor ezt el lehet képzelni, hogy ülnek a munkáltatók, és ülnek az álláskeresők, és egymást váltják. Ez csak egy példa. Rengeteg ilyen szolgáltatás van még, amit el lehet képzelni, hogy a jövőben akár a munkai szolgálat is tudhat nyújtani, vagy szervezhet. Említetted ezt a kompetencia alapú álláskeresést, vagy támogatást, és ez mit jelent pontosan, és hogy működik? Ez egy nagyon fontos dolog, hogy ezt mi is tudjuk, mint munkaerőpiaci szolgáltató szervezetek, illetve a munkahelyi szervezet is tisztában van vele, hogy egyre fontosabb elvárás a munkáltatók részéről, hogy a megfelelő helyre a megfelelő álláskereső kerüljön. Ezt könnyű kimondani, de a megfelelőséget vizsgálni már nem olyan egyszerű. Ehhez pontosan tudnia kell a munkáltatónak, hogy ő milyen kompetenciákkal bíró álláskeresőt szeretne azon az adott munkahelyen látni. Neki ezt pontosan meg kell tudni fogalmazni, ez sem egyszerű feladat, mert ahhoz, hogy valaki pontosan meg tudja mondani, hogy milyen típusú emberre van szüksége, ahhoz elemeznie kell azt a munkakört, amit elvár. Másik oldalról az álláskeresők, akik ugye ott vannak a kínálati oldalon, az álláskeresőknek kell megmutatni azt, hogy ők milyen kompetenciákkal bírnak, illetve hogy azt föl kell mérni, milyen alapvető a munkához való hozzáállásuk, illetve olyan kompetenciák, amik a munkavégzéshez szükségesek, mikkel rendelkeznek ők, ezt föl kell mérni, és most erre történik fejlesztés, hogy mik azok az alapkompetenciák, amiket mérni szeretne a munkahelyi szervezet a jövőben, és összhangba szeretné hozni a keresletet és kínálatot a kompetencia mentén, ez összefoglaló néven a kompetencia alapú közvetítés. Milyen olyan szolgáltatása van még a RIS Egyesületnek, amit szívesen bemutatna azokon felül, amiket már eddig tárgyaltunk, ami tényleg egy sikertörténet tett a végén? Igyekszünk segíteni a pályakezdő fiatalokon, illetve Debrecen és a környék szociális felsőfokú képzési kibocsátás elég nagy, az most furcsán fogalmaztam meg, de hogy nagyon sok szociális szakember képződik a megyében, illetve Debrecenben, és gyakorló helyet biztosítunk ezeknek a hallgatóknak, tehát nálunk lehet gyakorlatozni. Illetve még egy fontos szolgáltatást hadd emeljek ki, munkaerőpiaci információ nyújtás álláskeresőknek. Ezt nagyon régóta csináljuk már, és rendszerint támogatást kapunk rá a munkahelyi központtól.
De a mostani, ugye, aminek az apropóján beszélgetünk, ez a minőségfejlesztés a RÉS Egyesületnél, ebben a projektben két szolgáltatást vontunk be a minőségirányítási folyamatba, amelyet feltett szándékunk, hogy az eddiginél is nagyobb hatékonysággal és jobb minőségben végzünk. Ez a munkaerőpiaci információnyújtás, a másik meg már a korábban említett mentori szolgáltatás. Az információ nyújtó szolgáltatásunkról azt kell tudni, hogy bárki, aki munkaerőpiacról szeretne információt kapni, ami lehet, hogy aktuálisan milyen támogatások, ellátások igényelhetők a munkahelyi központtól. Lehet olyan, hogy milyen képzések, milyen szolgáltatások indulnak, de ténylegesen az is lehet, hogy mondjuk hogyan lehet állásinformációhoz jutni, illetve az is benne van ebben a dologban, ha valaki magáról a munkaerőpiacról szeretne információkat, hogy hányan vannak most álláskeresők, milyenek a aktuális statisztikák Hajdú-Bihar megyében, vagy akár település sorosan. Ezt a szolgáltatást nyújtjuk, illetve nyújtottuk az elmúlt időszakban. Jelenleg nem kaptunk rá támogatást, tehát ezt a munkahelyi központ nem támogatja. De ez a két szolgáltatásunk van, amely a minőségirányítási folyamatunkban kiemelt szerepet kap. És ezek az említett projektek milyen támogatással valósulnak meg? Szóval az Egyesület elsősorban pályázati forrásokból finanszírozza a szolgáltatásait, és ezek a projektek, amiről beszéltünk, a TAMOP projektek, ami azt jelenti, hogy az Európai Unió támogatásával, az Európai Szociális Alaptárs finanszírozásával valósulnak meg. Nagyon szépen köszönöm. Mi is köszönjük a lehetőséget, a bemutatkozást.